Tamon vagyok, ez itt a Video of Thrones, és ma Westeros történelmét mutatom be nektek. Westeros időszámítását Aegon hódításától számítjuk, történelme pedig Aegon hódítása előtt 12.500 évig nyúlik vissza. Erről az időszakról azonban csak írásos emlékek vannak, melyeket septonok írtak évezredekkel később. Ezért a legendák és mítoszok hitelességét sokan megkérdőjelezik. Mielőtt az emberek megjelentek volna Westeroson, az a gyermekek, óriások és egyéb mágikus lények által lakott terület volt. Körülbelül Aegon hódítása előtt 12.000-re jelentek meg az elsők Westeroson. Az elsők Essosról érkeztek Doncalján keresztül Westerosra. Hogy az emberek invázióját megakadályozzák, a gyermekek mágiával elpusztították a hidat, így megalkották a lépőköveket. Ettől függetlenül Westeros megszállása folytatódott, és az emberek egyre inkább benépesítették a kontinenst. Több éves háború után az emberek és a gyermekek békét kötöttek egymással. Ezután az emberek a nyitott területeken, a gyermekek pedig az erdőkben uralkodtak. Emellett az emberek felvették a régi istenek hitét. Jókor jött ez a békeszerződés, mert Westerosra pont ekkor köszöntött be a hosszú éjszaka. A leghosszabb, leghidegebb és a legsötétebb tél. Északról nem csak a hó és a hideg jött, hanem velük együtt a mások is. Megszállták Westerost, és a népesség nagy részét ki is írtották. A hosszú éjszaka a hajnal csatájában végződött. A gyermekek, az emberek és az éjjeli őrség összefogott, és visszaverték a másokat északra. Ne felejtsük el Azor Ahait sem, aki lángoló kardjával segítette az embereket. A mások visszaverése után Brandon az építő, emberek, óriások és gyermekek segítségével építette meg a falat, melyet az éjjeli őrség véd. Az éjjeli őrség 13. vezetőjét elcsábította egy más nő, aki ennek hatására megszegte esküjét, és kinevezte magát az éjszaka királyának. Az őrséget saját hadseregeként használta. A Starkok és a falon túli király, Joramun összefogtak, hogy legyőzzék az éjszaka királyát és visszaadják az éjjeli őrség becsületét. Az andalok ugyancsak Essosról érkeztek, az újaknál szálltak le. Nem csak a gyermekek, hanem az elsők ellen is harcoltak, sőt a gyermekeket majdnem ki is írtották. Észak kivételével mindenhol átvették a hatalmat, és ezeken a területeken az emberek felvették a hét hitét. A gyermekek visszahúzottak az erdőkbe, majd északra a falon túlra. Az andalok a meghódított területeken 6 királyságot hoznak létre. Évezredekkel később Aegon a hódító a 7 királyságból 6-ot elfoglal, ugyanis Dorne ellenáll. Hosszas Targaryen uralkodás után Robert Baratheon fellázadt és átvette az uralmat. Köszi, hogy megnézted a videót, ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ugyanis jövő héten újabb videóval jelentkezem.